Sok szeretettel köszöntök mindenkit a 2026-os évben. Január 10-e van, és hát nagyon hideg van. Most jelenleg délután 2 óra van és -4 fok van, viszont tegnap reggel -13 fokot mértem, úgyhogy nagyon remélem, hogy a szőlőink nem fognak sérülni. Ahogy látható volt a kis bejátszásban az előbb, a kertben 25-30 centiméteres hó van, ami tulajdonképpen nem is rossz dolog, egy kicsit még tudja védeni a szőlőknek a gyökérzetét, illetve az alját. Úgyhogy én ennek örülök. Amikor el fog olvadni, akkor pedig csapadék is fog kerülni a gyökérzónába. Úgyhogy évek óta nem emlékszem rá, hogy nálunk itt ennyi hó lett volna. Viszont éppen itt az ideje akkor annak, hogy hozzáfogjunk a szőlővesszők tárolásához. Én már lemetszettem nagy részét a szőlőnek, már csak ilyen tavaszi igazítások lesznek, viszont most arról szeretnék beszélni, hogy hogyan fertőtlenítem azokat a vesszőket, amelyeket máshonnan kaptam. Van néhány kedves jó barátom, akikkel szoktunk cserélni, az idén is ez így történt, és néhány olyan fajtát sikerült beszereznem, amit már jó néhány éve szerettem volna, illetve terve van, viszont eddig vagy nem jött össze, vagy már sikerült beszereznem, csak nem sikerült a gyökeresztetés, illetve az oltás. Úgyhogy ezeket hadd mondjam el, melyek ezek a fajták. Amúgy visszatérve a fajtákra, nekem körülbelül most a kertben olyan 70-80 fajtám van, és nem is az a célom, hogy rengeteg fajtám legyen. Vannak olyan ismerősöm, akiknek több száz fajtájuk van. Én nagyon tisztelem őket ezért, viszont én ebből a 70-80 fajtából is, amin van, legalább 15-20-at át szeretnék oltani, és az idén egy jó részét ezeknek a fajtáknak át fogom oltani, mert egyszerűen nem teljesítenek nálam, legalábbis azok között a körülmények között, ahogy én nevelem őket, de ezekről is szeretnék majd néhány szót mondani. Viszont először is akkor kezdjünk hozzá a fajtákhoz, amelyeket kaptam. Régóta szerettem volna beszerezni a kismis gint. Ez egy mag nélküli fajta, jó néhány vessző van belőle, ezekből szeretnék majd oltani is, illetve gyökeresztetni is. A következő fajta, amiről nagyon sok jót hallottam, amúgy elmondhatjátok a véleményeteket, akinek megvannak ezek a fajták, szeretném is, hogyha meg lenne saját tapasztalati vélemény, akkor segítenétek nekem ezzel. A Helena a következő fajta, erről is sok jót hallottam. Kismis Cínus. Ez ugyan már nálam termett egy kisebb kacsförtöt, tehát az lesz, viszont tovább szeretném szaporítani, és nekem nem volt még megfelelő számú vesszőm, úgyhogy ezekből is kaptam. A Dinka, ami elméletileg ugyancsak van nekem is, viszont még nem termett, tehát nem vagyok biztos benne, hogy fajtaazonos. Prima Ukrajna, ez viszont egy régi álmom, tavaly is beszereztem, viszont sajnos nem maradt meg az oltás és a gyökeresztetés sem, valahol elrontottam, úgyhogy most újra fogok vele próbálkozni. Az Orenka, következő korai fajta, és akkor itt jönnek azok a fajták, amelyeket tényleg nehéz beszerezni, és örülök, hogy sikerült beszereznem őket. Az egyik a Cotton Candy, ebből is van nekem már, viszont nem termett, tehát ebben sem vagyok biztos, hogy fajtaazonos. Most kaptam egy kedves barátomtól, úgyhogy remélem, hogy ebből oltani is fogok, és gyökeresztetni is szeretnék. Legalább 1-2 szemet szeretnék oltani, és akkor egy 2-3 rügyes vesszőt szeretnék majd gyökeresztetni. A következő fajta az Ararát. Ez is egy mag nélküli sárga színű fajta, ezzel is nagyon dicsérik, úgyhogy örülök, hogy sikerült ezt is megkapnom. Illetve egy nagyon felkapott mostanában, a Candy Snaps, remélem, hogy ebből is sikerül majd oltanom jó néhány tőkét. Ezek azok a fajták, amelyeket most kaptam, illetve még van egy nagyon kedves ismerősöm, akitől fogok majd még kapni, illetve cserélni fogunk. Van még néhány fajta, amelyet szeretnék beszerezni. Visszatérve arra, hogy miért szeretném átölteni ezeket a fajtákat, amelyeket említettem az előbb. Sajnos nekem évek óta nagyon meggyűlik a bajom a kismis velesszel, a brigadírral, mondhatom a flamenkót is. Sajnos
a kismisveleszre visszatérve gyönyörűen indul évelején, óriási fürtkezdemények vannak, viszont mire beérni a fürt, akkorára vagy elrothad, vagy szétreped, lehet, hogy gondosabb növényvédelmet igényel, mint amit én szoktam alkalmazni, viszont én nem szeretném agyon permetezni a szőlőt, és arra sincs időm, hogy néhány naponta átnézzem a fürtöket, illetve bogyózgassam őket, vagy kiszedjem azokat a bogyókat, amelyek repednek, hogy ne tudjon aztán rothadni. Úgyhogy én ezeket a fajtákat át fogom oltani. Itt van még a manicure finger, hirtelen eszembe jutott ez is. A manicure fingert is át fogom oltani. Gyönyörű fürtjei vannak, viszont van belőle 4-5 tőkén, már körülbelül olyan vastagság volt, mint a csukló, mégis amikor egy picit kisüt a nap, egyből égeti le, tehát alig marad az egész tőkén 1-2 fürtnyi, ez pedig én úgy gondolom, hogy ezt így nem tartom tovább, és akkor inkább megpróbálom azokra a fajtákra átoltani, amelyeket mások tapasztalatai alapján jónak tartok. Itt még meg szeretném azt említeni, hogy nem fogok olyan szőlőt tenni most már, amelyet csak reklámoznak, illetve nincs hozzá saját tapasztalat, tehát ismert személytől olyan saját tapasztalat, aki azt mondja, hogy jó ez a szőlő. Sajnos sokszor megjártam, hogy megvásároltam az új fajtákat, és amikor elkezdtek nőni, illetve teremni, akkor csalódnom kellett bennük, úgyhogy elegem volt ebből. Így már néhány év után rájöttem arra, hogy nem biztos, hogy mindig a legújabb fajták a legjobbak, sőt, a top listámban, amit majd el fogok mondani a videó végén, amit már nem itt kint fogok készíteni, mert elég hideg van, hanem benne a meleg szobában, ugyancsak szerepelnek a régi fajták, és nem feltétlenül az új fajták a legjobbak. Úgyhogy kezdjünk is hozzá a szőlő-vesszők fertőtlenítéséhez. Én egy ismertszert fogok alkalmazni, a Vegesol RS-t. Ezt szoktam használni tavaszi lemosó permetezéshez, én ősszel vasgálicccal permetezem, illetve tavasszal Vegesol RS-sel. Ugyanolyan koncentrátumban fogom felhasználni, illetve bekeverni, mint a lemosó permetezés. Tehát a lemosó permetezéshez 100 ml-t használok 10 liter vízhez, itt most 2 liter vízhez 20 ml-t kevertem be, meg is fogom mutatni ebbe a vödörbe. Történt a bekeverés, és nagyon egyszerű a történet, egyszerűen csak fogom a szőlővesszéket, bocsánat, felveszek egy kesztyűt is, próbálom védeni a kezem, amennyire lehetséges, nem biztos, hogy ez a megfelelő kesztyű rá, viszont vigyázni fogok rá. Tehát fogom a vesszőt, egyszerűen beleteszem, hagyom benne néhány másodpercig, 20-30 másodpercig, megfürdettem őket, és akkor utána kiveszem, oda teszem száradni, és néhány óra múlva szépen be fogom zacskózni, utána pedig mehet a hűtőszekrénybe, ameddig elkövetkezik az oltási időszak. Néhány szót elmondanák az oltással kapcsolatban is, közben én teszegetem bele ezeket a vesszőket. Tehát oltással kapcsolatban, ugye ilyenkor, amikor már közeledik a tavasz, egyre kevesebb, egyre több kedvünk van az oltáshoz, és volt olyan időszak tavaly előtt, amikor ugye februárban is már enyhe volt az időjárás, ezért hozzáfogtam már a februári fásba-fás oltáshoz. Szépen el is indultak, viszont az első fagy levitte őket, úgyhogy én ezzel várni fogok most. Én úgy tervezem, hogy a fásba-fás oltást valamikor majd március végén, áprilisban fogom megejteni, amikor természetesen időjárás függő lesz. Amikor látom, hogy nem mutatja a fagyot, vagy már enyhe az időjárás, akkor fogom ezeket elvégezni. Amúgy én szeretem a fásba-fás oltást. Tavaly emlékszem rá, hogy május végén volt egy fásba-fás oltásom, ugyanis már a zöld oltás nem sikerült, és teljesen visszavágtam a fás részig, akkor oltottam be egy Preobrazsenie tőkét, illetve egy Preobrazsenie nemest, egy vadalanyba, és még abban az évben, úgy igaz később, de hozott nekem egy gyönyörű Preobrazsenie fürtöt, úgyhogy akár májusban is lehet fásba-fás oltást végezni, ha esetleg nem sikerülne a zöldbefás.
Természetesen fogok zöldbefásat is, viszont hozzá fogok majd a fásba fásoltáshoz is, ugyanis szeretném ezeket a régebbi tőkéimet, amelyeket mondtam, hogy átoltok, minél lejjebb beoltani, és mert már felmagasodtak, és akkor a zöldbefásoltás ebben az esetben nem lehetséges. Megmutatnák még nektek egy oltókést, ezt valamelyik héten vettem az Ócska piacon. Ez egy nagyon szuper erős kis oltókés, úgyhogy ezt fásba fásoltásnál fogom majd használni. Ki kell még élezzem, viszont gyönyörűen megtakarítottam. Egy nagyon kis olcsó pénzért sikerült megtalálnom. Nagyon jó termékeket lehet találni az Ócska piacon, hogyha hajlandó vagy rá, hogy egy picit kutas. Úgyhogy nagyon örülök ennek az oltókésnek, nagyon erős pengéje van, úgyhogy ezt majd akár kalapáccsal is tudom verni felülről, tehát ezt mindenképpen fel szeretném használni. Illetve ezekről az oltásokról videókat fogok majd készíteni. Ha érdekel, hogy fogom ezeket elvégezni, akkor légy szíves, iratkozz fel a csatornára, és akkor értesítést fogsz kapni ezekről az újdonságokról, oltásokról. Most egyelőre elbúcsúzom, elvégzem még ezeket a vesszők fertőtlenítését, és majd vissza fogok térni néhány perc múlva az idei toplistámmal. Az előbb elfelejtettem említeni, természetesen, mielőtt hozzáfogtam volna a vesszők fertőtlenítéséhez, jó néhány órán keresztül vízben volt, és azért, hogy megszívja magát a megfelelő nedvességgel, illetve miután lefertőtlenítettem a vesszőket, le fogom zárni a tetejét és az alját mély viasszal. Ezután, miután jól kiszáradt, kerülnek zacskóba és mehetnek a hűtőszekrény aljába, ahonnan havonta egyszer előveszem, hogy ellenőrizzem esetleg, hogy nem-e penészedett be, de ha nem látok különösebb gondot, akkor majd csak akkor fogom még egyszer vízben tenni, mielőtt oltani fogok belőle. Na de akkor térjek rá az elmúlt év 5-ös toplistájára. Ezen a toplistán szerepelnek régi, illetve újfajta szőlők is. Természetesen ez a lista szubjektív lesz, ugyanis a saját ízvilágomat fogom figyelembe venni, illetve azokat a tulajdonságokat, amelyek nekem fontosak, és ez a rezisztencia, illetve az, hogy mennyire piacos az adott fajta. Szóval akkor az 5. helyen egy olyan fajta szerepel, amelyik nálam évek óta hibátlan, mondhatom azt, és nagyon biztonságosan terem. Gyönyörű, sötét, piros színe van, teljes érésben, finom muskotályos ízzel. Ez a fajta a Piostri. A 4. helyen egy újfajta szőlő van, amelyik először termett nálam. Első évben azt tudom róla mondani, hogy egy rezisztens fajta, nem volt vele semmilyen különösebb gond az év folyamán. Szép nagy fürtöket nevel, illetve nagy bogyókat, sötét színe van, sötét bordó, és finom, ropogós, harmonikus íze van. Ez a fajta az Emír. Tehát az Emír a 4. helyen van. A 3. helyen egy nagyon közkedvelt fajta került, amelyik ízében akár az első is lehetne, mert tényleg nagyon finom íze van, viszont beporzási gondjai lehetnek, és akkor én úgy gondolom, hogy ezzel elárultam mindent. A landisról van szó. Minden évben megijedek, amikor virágzás van, hogy semmi nem marad rajta, viszont amikor elkezdenek nőni a bogyók, érdekes módon mindegyik szálvessző kidob egy gyönyörű kis fürtöt, úgyhogy egyelőre nem panaszkodhatok rá, és úgy gondolom, hogy megérdemli a 3. helyet. A 2. helyen szintén egy olyan fajta van, amelyik nálam először termett, és azt tudom mondani róla, hogy egy nagyon rezisztens fajta, gyönyörű fürtöket nevel, nálam még csak 2 volt eddig, egy másodéves tőkén, nagyon nagy fürtű,
nagyon nagy bogyójú fajta, ami harmonikus ízű és ropogós bogyójú szőlőfajta. Ez a tornádó. Én mindenkinek ajánlom ezt a fajtát, akinek még nincs meg, az próbálja beszerezni. Én is tovább szeretném szaporítani. Ez egy nagyon ígéretes fajtának tűnik egyelőre nekem. És hát az első helyezett nálam az elmúlt évben az a Muscat Johanna. Ez egy nagyon kedves fajtám nekem, gyönyörű sárga bogyói vannak, különleges formája van, szintén kilós fürtöket tud kinevelni, és hát az íze én úgy gondolom, hogy összehasonlíthatatlan. Én kevés ilyen finom ízű szőlőt kóstoltam, mint az említett Muscat Johanna. Szintén tovább szeretném szaporítani, és erre is csak azt tudom mondani, hogy akinek még nincs meg, az próbálja beszerezni, mert nem fogja megbánni. Ennyi volt az én top 5-ös listám, és ezzel szeretnék mindenkinek egy termésben gazdag, betegségektől mentes, boldog új évet kívánni. Köszönöm, hogy velem tartottatok, a viszontlátásra!